A nem kívánt terhesség. Az anya meg akarja szakítani a terhességet. Lásd, az 50-es években, a Ratko korszakban történt ugye a legtöbb próbálkozás, a terhesség megszakítása. És akkor nézzük a következményt. Menjünk végig az utcán. Hajléktalan. Nem találja a helyét. Mi? Sok ember, én már nem, sok ember lenézi őket, hogy hát igen, ez nem ember, pedig segíteni kéne, mert hogyha az, aki ezt megtanulja, és napirenden csinálja, elég, ha ránéz egy emberre, és abban a pillanatban tudja, hogy ő miért van ott. Érzi. Átéli. Ez nekem nagyon fájó, mikor megyek a keletibe, és ott van a sok hajléktalan. Bocsánat. És akkor látom, hogy ők beléjük rúgnak, hogy nem segítenek, holott az anyja meg akarta ölni. Életellenes bűncselekményt követett el ellene. És akkor ő mit csináljon, mit keressen itt a világon? Nem tudja magát hova helyezni. És hogy születik neki gyermeke, és a gyermeke ugyanilyen lesz. És ez mindaddig, amíg valaki ezzel a módszerrel, vagy valami, lehet, hogy létezik más módszer is, meg nem szakítja ezt a vonalat. Vagy nézzük azt, hogy vannak családok, hogy mindig ott lesz valaki öngyilkos. Ezt valaki valahol elkezdte. Sejtszinten ezt az információt adják tovább, és akkor sorozatos öngyilkosságok, vagy alkoholizmus. Ez is pontosan lelki traumák. Valahol valaki elkezdte, de ezt meg lehet szakítani. Nagyon fontos lenne, hogy a várandóság idején a kismamákat kezeljük ezzel a módszerrel, mert ha ezzel a módszerrel kezeljük, akkor a hozott, a szerzett és a terhesség alatt szerzett stresszet, tehát 3-szoros stresszt adunk a gyermekünknek, ezt nagyon szépen ki tudjuk védeni, és megszületik a baba, kiegyensúlyozott, nyugodt, hamarabb indul el, hamarabb beszél, fegyelmezetten, mert stresszmentesen jön a világra. De tegyük fel, hogy nem volt lehetőség ilyenre, a születés után minél közelebb a születéshez, annál gyorsabban tudjuk oldani ezeket a stresszeket, hiszen még nem tudott a csecsemő a születése után bepakolni stresszeket, tehát nem tudott hozzápakolni. Nagyon érdekes például, hogyha fogantatásnál érvékes stressz, és a 8. hétnél ez a fogantatás pontja az öreg lyuk, a 8. hét a nyaki hetes, és ha ezen a 2 ponton stressz ér minket, akkor a kedves párunk, gyerekünk nyakas lesz. Nem enged a 21-ből, hiszen ő ellenáll ennek a 2 stressznek, 2 helyen ért stressznek, és ezáltal egy feszültség keletkezik a nyakban. És akkor, ha lehagyja a fejét, éjként feszül a nyak. És bármi stressz éri őt, abban a másodpercben nála az történik, beáll a nyaka.